Sziasztok srácok, lányok, itt Killer Zoli, és nagyjából megint akarok hirdetni a csatornát, nem máshol, mint az agyam áldomom, az egyik barátom Hardcore-es Rél, aki már nagyon régóta nézek, én nagyjából ezek nem nagyon viccelődések, nagyjából bejelentés, és nagyjából nem sok videója van, nagyjából 9 is, 201 feliratkozója van, nyugodtan iratkozzatok fel, ahogy a csatornámon található linkeken nem tudjátok ezt megtalálni, de ha beírjátok az agyam áldomomot, akkor ezt fogja kiadni, és nagyjából azért még tervezni sok videót, de nagyjából még mutatni szeretném nektek valamit, hogy a pluszban csináltam még ugye pár csatit, nagyjából itt van a horror story, nyugodtan ide is iratkozzatok fel a gameplay csatornára, és az Attilával készített közös csatinkra is nyugodtan iratkozzatok fel, ahogyan az előző videóban is mondtam, hogy bejelentettem ugye a barátomnak, hogy nyugodtan menjetek rá erre, vagy itt van hogy a leírások, vagy a linkek, neked tök mindegy, itt is meg tudjátok találni, mi micsoda. Na, de most ennyi szerettem volna abban a mai kis videóban csinálni. Killer Zoli voltam, találkozunk a következő videóban, császtok!